Én úgy gondolom, hogy a mai világban még mindig nagyon sokan tartanak a fogorvosoktól és a fogászati beavatkozásoktól, de hogy ez mennyire megalapozott a mai modern technológiák mellett, ennek most utána járunk. Ha ilyen forradalmian sokat változott a technológia, akkor arra szerintem azért sokan kíváncsiak, hogy létezik már fájdalommentes beavatkozás? Kérdésre tudom, hogy mindenki egy nagyon határozott igent szeretne hallani, de azért ez egy kicsit árnyaltabb. Egyrészt a fájdalom megélése eléggé szubjektív dolog, viszont benne van a pakliban, hogy az eszközeink és az anyagaink sokkal korszerűbbek, az érzéstelenítés sokkal barátságosabban lehet már adni, mint eddig, és hogyha valaki nagyon-nagyon aggódós vagy hosszabb műtétre kerülne sor, akkor végső soron az altatás is szóba jöhet. Azért ez sokkal inkább biztatóban hangzik, mint régen hangzott, de még biztosan így is vannak olyan emberek, akik tartanak a fogorvosoktól. Velük mit lehet kezdeni? Amennyiben barátságos környezetben kedves személyzettel találkozik a páciens, akkor előbb-utóbb ezek a feszültségek oldódnak, és az is lehet, hogy már kedves ismerősként tér vissza a rendelőbe.